Mesélj valamit, Huskó! Mesélj valamit, Tücsi! Meséljél! Papa, figyelj hát oda! Beszélj hozzá! Mit mond ez kicsi gau-gau? Szívmes cicám! Mondjál valamit! Gau! Gau-gau! Meséljél valamit! Meséljél! Ide bele a kamerába! Meséljél! Hiszem, ezt a szemetüket láttad. Meséljél valamit ide a kamerába! Ja, meséljél! Mondjál hát valamit! Egészségedre! Egészségedre, kis Tinci.